Engem Ács Sándornak hívnak, a Gödi Polgári Fórum egyik tagja vagyok. Ezt már a múltkor is dicsekedtem vele, hogy alapító tagja vagyok, ezt most sem szégyellem, ezt most is mondom, hogy az alapító tagja vagyok. Az, hogy múltkor, az azt jelenti, hogy volt előző alkalom. Az azt jelenti, hogy ez egy folyamat, és azt reméljük, hogy lesz következő alkalom is. És hogyha ez egy ilyen folyamat, akkor kellenek olyan pillanatok, amikor viszont meg kell állni. És meg kell állni azért, mert vannak olyan pillanatok, amikor megszakad az élet, megszakad egy folyamat, és ez a megállás kötelez minket. És egy barátunk elment. Hizler Ferenc elment, itt hagyott minket, és arra kérek mindenkit, hogy most gondoljon rá néhány másodpercig, és csendesedjünk el. Köszönöm szépen, és akkor térjünk vissza ahhoz a folyamathoz, ami miatt úgy gondoljuk, hogy összetartozunk mi polgárok, de hogy mégis az előző időszakról lehessen két szót beszélni, akik itt voltak, annak örömkeltés céljából, akik nem voltak itt, annak meg irigykedés céljából megmutatnánk néhány képet a legelső és egyben legutóbbi alkalomról, amikor pikniket tartottunk. Tiszta szívvel megköszönöm mindenkinek ezt az aktív részvételt. Jó esett itt lenni, örülök, hogy gödi vagyok. Én szeretek Gödön élni, én szeretnék Gödön élni. Köszönöm szépen. Akkor ezt most nem kell elmondanom, hogy én szeretek Gödön élni, és szeretnék Gödön élni. Ma, amikor találkozunk, akkor az első pillantás az a csodálatos megterített asztalé, a másik csodás megterített asztalé, mert hogy pikniken vagyunk, ezért arra biztatok mindenkit, hogy érezze magát itthon, Gödön, mert mi itt itthon vagyunk, otthon vagyunk, és otthon is akarunk maradni, és szeretnénk biztonságban lenni. Mert a biztonság dimenziói, amiről ma beszélni fogunk, vagy az előadóink fognak beszélni, és hogy mit értünk biztonság alatt, azt nagyon sokféleképpen lehet végig gondolni. Ha meg akarom mutatni a biztonságot, akkor számomra, mint nagyapa számára ez a biztonság. Fogom a kezemben az unokámat, nézek a szemébe, és mosolyog rám. És jó helyen van. És tudja azt, hogy vigyáznak rá, tudja azt, hogy semmi baj nem érheti, mert ő a legfontosabb. Ezt a biztonságot akarjuk mindannyian megérezni. Akkor kapunk biztonságot, ha már nem vagyunk szomjasak, ha már nem vagyunk éhesek, ha már vannak körülöttünk, megvannak azok a feltételek, hogy meleg van, világos van,
és belenézhetünk másoknak a szemébe, és abból a szempárból bizalmat kapunk vissza, örömet, megértést, és nem villogó tekintetet, nem összeszűkült ajkakat elszorítva, hanem megnyílt boldogságot. Erre a biztonságra vágyunk mindannyian, és ezt kell megkapnunk, vagy arra kell gondolnunk, hogy vannak olyanok, akik ezt a biztonságot adják, őrzik a szolgálatukkal. Nehéz, keserves szolgálatukkal, amit mégis örömmel végeznek számunkra, akár önkéntesen is végeznek számunkra. Ez volt régen, van ma, és azt reméljük, hogy lesz a jövőben is. Az, hogy hogyan volt régen, azt Ildikótól szeretnénk meghallgatni, az, hogy milyen ma, azt Andreától szeretnénk meghallgatni, és hogy lehet erről másként beszélni, azt Andrástól szeretnénk majd meghallgatni. Ildikó, milyen volt ez? Köszönöm. Ahogy előző alkalommal is, most is egy kicsit elmélyedtem Goethe történetében, olyan mélységig, amennyire a korabeli sajtó, illetve a fennmaradt archívumbeli anyagok ezt megengedték. A mostani keresgéléseimnek a tárgya, hogy elhangzott, a biztonság mit tette, mi adott biztonságérzetet az itt élő embereknek. Egy olyan településen, amelyik hosszú időre lakatlanná vált a török idők végére, és aztán csak lassan indult újra itt az élet, jelentős mértékben a vasútnak köszönhetően. A vasút még vissza fog térni ebben a történetben. De mielőtt belefogni a gondolatmenetbe, legelőször is szeretnék rámutatni Grósz Széchenyi Ödönképére. A sarokban nem tudunk katasztrófavédelemről beszélgetni egyáltalán, anélkül, hogy az ő személyét megemlítenénk, mert ő volt az, aki először magasra emelte Magyarországon a profi szervezet katasztrófavédelem ügyét. Széchenyi István másodszülött fia, nagyon erős hivatástudattal hivatástudatot töltött le a családi hagyományokból, és igyekezett édesapja nyomdokain járni mindig és mindenkor. Amikor Angliában az ottani életforma elsajátítása véget, a fiatalembert odaküldte Grósz Széchenyi István, akkor hasznos időtöltésnek gondolta azt, hogy ő mindenféle rang nélkül ott bejelentkezik az ottani tűzoltó képzőiskolába, és becsülettel végigjárta ezt. És amikor hazaérkezett, az első dolga az volt, hogy ezt elkezdje Magyarországon is szervezni. Számunkra Széchenyi Ödön különösen fontos abból a szempontból, hogy ő meg akarta valósítani édesapja másik álmát, hogy a Göt pusztát megvegye. Ez az édesapának nem sikerült, a fiúnak igen, és az alsógödi nagy birtokot meg tudta venni, és úgy gondolta, hogy friss házasként majd ott fogja az életét felépíteni. Ez a házasság sajnos nem sikerült, és aztán az életőt más vidékre és más vizekre sodorta. Így aztán a gödi tervekből nem lett semmi, és hamarosan Arany László birtokába került ez a nagy uradalmi terület. Széchenyi Ödönről lett elnevezve az Alsógödi strand, és néhány évvel ezelőtt felállításra került egy mellszobor, és vele szembe egy nagyon attraktív tablócsoport írja le az ő történetét, úgyhogy érdemes elsétálni oda, és érdemes ebben elmélyedni. Még egy mondat Grósz Széchenyi Ödönről. Őt annyira kiváló munkát végzett Budapest tűzvédelmével, hogy ajánlatot kapott a török portától, ott a gyakori tűzeseteknek a megfékezésére, és egy nagyon komoly rendszert épített ki, és végül le is telepedett, és élete végéig ott élt Isztambulban. És olyan magas érdemeket szerzett, hogy példanélküli módon úgyhogy megtarthatta a katolikus vallását, a legmagasabb katonai rangot nyerte el, a szultán udvarában pasa lett, és érdemei
a nagy-nagy tisztelet jeleként a Tűzpasa néven emlegették őt, illetve emlegetik a mai napig is. Azzal kezdtem a keresgélést, hogy megpróbáltam feltérképezni, milyen természetűek a ránk leselkedő kockázatok, amikkel szemben érdemes felépítenünk valamiféle önvédelmi rendszert, amin alapul a biztonságérzetünk. Az elsődleges, ugye tűzveszély, áradások, belvíz, az ivóvíz kérdése, közutak okozta kockázatok, a vasúti közlekedés és a Duna. Ezen felül még itt én ideírtam 2 további tételt, ami lehetséges, hogy későbbi vizsgálódásoknak lesz a tárgya, a munkahelyi balesetek és a háztartásokban fellépő kockázatok kérdése. Lehet, hogy ezekről majd később fogunk egyszer még külön beszélgetni. Jobb oldalt pedig egy meglehetősen fáradt őrangyalt látunk, aki nem győzi a munkát ilyen veszélyes környezetben. Közlekedéssel kapcsolatos veszélyek. Ha ránézünk a térképre, akkor magától adódik a konklúzió, hogy ez egy átjáróház. Délről északra, keletről nyugatra, mindenféle irányban nagyon komoly tranzitforgalmat bonyolít le a város közúton és vasúton, és részben a vízi úton is. A közút annyira régi, hogy a legrégebbi térképeken és a legrégebbi leírásokon is szerepel ez az útvonal itt a Dunával párhuzamosan, kincstári főútvonalként kincstári pénzből, a kincstár által, királyi kincstár által fizetett emberek által volt karbantartva. Régen a nagy kockázat a homok, a sár, a változó időjárás következtében kialakuló nehézkes útviszonyok, útonállók, tehát közbiztonság hiánya, és a túl magas töltés, majd egyszer, ha lesz idő, erről is fogok beszélni, hogy ez miért volt fontos és miért volt érdekes. Most pedig a túl nagy forgalom, a meglévő szűk utcaszerkezetre méretezett, tehát a túlságosan nagy forgalom, amit ezek az utcák nem bírnak elviselni, a zsúfoltság, a kátyúk, a 2A gyorsforgalmi út, amíg még nem volt kettéválasztva, és legújabban a kerékpáros forgalom is okoz problémákat. Én itt beválogattam néhány újságcikket, ki is van nyomtatva, akinek van kedve, érdemes belenézni a szóhasználat miatt. Az egyik az 1926-ból való, másik 30-ból, 66-ból, ezek közlekedési balesetek, némelyik végzetes, másik inkább olyan kis aranyos. Vasútra áttérve, de rendkívül nagy forgalmú vasútvonal. Egyszer ráérő időmben kiszámoltam, hogy az Alsógödi Sorompó napi 8 órát van zárva. Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag 7-8 percenként mennek el vonatok, személyvonatok, gyorsvonatok, tehervonatok. Csak példaként mondanám, most nemrégiben olvastam egy meglehetősen dühött posztot arról, hogy valaki a szeme láttára ment át, előtte egy másik autó, pedig piros volt a jelzés, ugyan a sorompón még nem ment le, de átment rajta, és hogy miért csinálják ezt emberek, miért nem tudják betartani a KRESZ. És a legnagyobb döbbenet az volt számomra, hogy a kommentek között megjelent egy hosszas értekezés arról, hogy ugyan már ki lehet számolni, hogy az a vonat, ami ott a kanyarba jön, annak még legalább 4 másodperce van, amíg ideér, az alatt pont a Felsőgödi Sorompón át lehet érni. Többen felháborodtak ezen, és ez az úriember, aki ezt írta, az hozzátette, hogy ugyan ne gondoljátok már, hogy én felelőtlen vagyok, 3 lánygyerekem van. És én ezt egészen döbbenetes hozzáállásnak tartom, és gondolom, hogy nem vagyok ezzel egyedül, mert nem tudja senki bemérni azt, különösen ebben a felsőgödi átjáróban, hogy a kanyarból érkező vonat az éppen 80-nal fog érkezni, vagy 140-nel fog érkezni. És akkor történnek a meglepetések. Ugyanígy az, aki a jobb alsó sarokban csak jelzésértékűen oda tettem az én tudtommal legutolsó áldozatát ennek a kereszteződésnek, akinek be volt dugva a fülhallgatója, ment át,
Az egyik irányba elment az egyik vonat, és a másik vonat telibe kapta, meg is halt szegény. Ez azért raktam ide, mert fölötte van egy ugyanilyen eset 1930-ból, ami szerencsésen végződött abból a szempontból, hogy az érintett túlélte, de ugyanígy az egyik vonat elment, a másik vonat meg ellökte. Rettenetesen nagy számúak a közúti átkelőkön történő balesetek, és a vasút azt mondja, hogy az elmúlt 15 évben vasúti átjáróban nem történt a vasút hibájából halálos kimenetelű baleset, azokat minden esetben a közúton közlekedők figyelmetlensége vagy a kressz szabályok megszegése okozza. Ez tiszta beszéd. Gödön. Ki tudja, hány sorompós átkelés van? Az alsógödi táblától a felsőgödi tábláig. Igen. Három van. Három van, mind a háromnak nagyon rossz a statisztikája. Hát van egy alsógöd kijáratánál, ahol most legutóbb volt ez az egészen drámai, szörnyűséges baleset az idős házaspárral. Van az alsógödi, és van a felsőgödi. Mind a három borzasztó. És ez egyrészt amiatt, hogy nagyon nagy a forgalom, és nagyon nagy a keresztező forgalom is. És nem tudom, hogy lehetne ezen úrrá lenni. Több türelemmel, odafigyeléssel nyilván. És akkor itt vagyunk a harmadiknál, közlekedéssel kapcsolatos veszélyeknél. A dunai hajózás, kompok, vízisportok, téli sportok is ide tartoznak az én megítélésem szerint. És ezért különösen a Dunával kapcsolatban nagyon markánsan feljön az a gondolat, hogy azok, akik újonnan költöznek ide be Gödre, és nincsenek abban a szenzációs helyzetben, hogy az apukájuk, a nagypapájuk elmondja nekik, vagy elmondta nekik gyerekkorukban, hogy itt soha, semmilyen körülmények között nem fürödhetsz. Ott se. Ott akkor ne fürödjél, amikor magas a Duna vízállása. Kicsi a víz, ott fürödhetsz. Ugrálni meg végképp ne. Vagy hogy a jégre, az élő Dunában nem menjél rá, mert nem tudhatod, hogy nem mente ki alóla már a víz, nem csökkente a vízszint, és nem tartja semmi azt a jeget, beszakad alatt, sose találunk meg. Vagy hogy ugyanígy a Feneketlen tóra sem megyünk rá a jégre, mert bizonytalan a jég vastagsága. Ugyanígy a legjobban evezők is elbízhatják magukat, és akkor elérkezünk a virtushoz, vagy netán az alkohollal megtámogatott virtushoz. Mindannyian tudjuk, hogy minden évben van egy-két baleset, némelyik végzetes. Ugye ez a jobb oldali kép, ez a 2013-as nagy árvíznél készült, csak emlékeztetőként, hogy amikor 8 méter fölötti a víz, akkor sehol, semmikor, semmilyen körülmények között nem jó a vízbe belemenni. Itt is néhány újságkivágás régi időkből, és az, ami középen itt feljött, ez pont a gátnál történő fürdésnek a veszélyeire hívja fel a figyelmet. Az alsót még egy pillanatra. Minden gyereknek más az, ami eljut a füléig. Kiskorban még jobban, kamaszként már nehezebben. De hogyha valakinek mondjuk azt mondjuk, hogy ha itt elveszíted az uralmat a víz fölött, és elmerülsz, akkor lágymányosnál fognak kifogni. Vannak emberkék, akiknél talán ennyire komoly dolgot kell mondani ahhoz, hogy megértse, hogy ez nem tréfaság. A Duna árvizei és az árvízvédelem az mindig is markáns eleme volt a Gödön élőknek. Az Árpád-kori időkben, vagy még régebben a bronzkori időkben védelmet jelentett alapvetően, nagyon gyorsan kitapasztalták, hogy mik az előnyei ennek a vízjárta területnek, és éltek vele. De azt is nagyon gyorsan megtanulta mindenki a maga kárán, vagy a barátja, vagy a rokona kárán, hogy tisztelni kell a Dunát és a természet erőit, mert visszaüthet, hogyha
túl erősnek képzeljük magunkat vele szembe. Körülbelül az 1930-as években készülhetett ez a kép a fák nagysága alapján a Felső-Gödi gátról. Ezt már előző alkalommal is elmondtam, szerintem nagyon fontos, most is elmondom, hogy ez nem valami állami erőből épült, hanem a helybéli emberek adták össze a megépítéséhez szükséges költségeket, és rendkívül takarékos módon készült el, és nagyon biztonságosan. Alatta körülbelül a Hunyadi utca magasságában látható egy árvízzel elöntött terület. Ez 1940-ben a nagy árvíznél a gátszakadás következtében alakult ki. 1963-as látkép a Kertvárosról, az hasonlóképpen néz ki, pedig itt nem is árvíz volt, hanem ez a belvíz, ami akkor az egész országot szörnyűségesen letarolta, és mindenfelé problémákat jelentett. A Duna és a Balaton környékén az egész vasútpályát elmosta, az utakat elmosta sokfelé. Úgyhogy a katasztrófa védelem lényegében azt se tudta, hova szaladjon és hol próbálja csökkenteni a károkat. És akkor itt pedig már a 2013-as utolsó nagy árvíznek a védelmi munkái láthatóak. Elképesztő összefogásnak voltunk a szemtanúi, egészen lenyűgöző volt. Itt a katasztrófavédelem nagyon kitett magáért, a honvédség erői is felvonultak, és őrizték több éjszakán át a gátat, és figyelték a víz emelkedését, süllyedését. És itt pedig a buzgárok elleni védelmet is látjuk, a töltésnek a megerősítését, illetve a legfelső képen azt hiszem ott éppen a Széchenyi Ödön parknak a védelme látható. A belvíz nem nagyon volt telefonkommunikációs lehetőség, és ezért 24 órás telefonügyeletet tartott több napon át, majdnem egy héten át a régi postahivatal, és ő rajtuk keresztül tudott kommunikálni az elhárításra összegyűlt erőkkel a katasztrófavédelem. Ezen keresztül szervezték a mentést, akkor még nagyon sok vályogház is átgödön, amik összeomlással fenyegettek a sokszor 1,5-2 méteres vízben. Ennek a belvíznek az elvonulását akadályozta az, hogy az átereszek a vasút, illetve a közút töltései alatt, ezek el voltak tömödve, hosszú időn keresztül nem foglalkozott velük senki, ez aztán azonnali intézkedéseket követelt. Ezen felül akkor még közegészségügyi kockázatot is jelentett az, hogy a ásott kutakból nyerték az ivóvizet az itt lakók, és ezek minden egyes alkalommal, ez a 63-as, ez egy szélsőséges volt, de igazából a téli hóolvadás idején ez a belvíz mindig megjelent az alacsonyabban fekvő területeken, és a kutak elfertőzöttek. És hosszú éveken át a helyi házi orvosok keményen lobbiztak azért, hogy fogjon bele a közösség, fogjon bele mind a két község vezetékes vízmű kiépítésébe, az állandó fertőzés veszély kiküszöbölésére. Ez aztán meg is történt, meg is valósult. Van néhány kép, ide alsógödi felvételeket tettem be. Azt hiszem, hogy ott a bal alsó kép, az a alsógödi vasútállomásnál készült. Szerintem azóta se volt ott ilyen tengernyi víz. A többi kép az pedig, illetve, bocsánat, a második kép és az a legfelső, az a alsógödi Kertváros felé a vasút melletti árkot mutatja, és ez a jobb alsó kép pedig a később leégett Szent István templomot, és mellette az út mentén az árkot, ahol itt látszik, hogy ladikkal közlekedtek az emberek még ezen az oldalon is. És ezzel elérkeztünk a tűzvédelemhez. Ez úgy indult, hogy még nem is volt önálló község Felsőgöd, amikor történt egy tűzeset, egy jelentős esőzés után 1910-ben, 10 májusában, az Ady Endre út egyik ingatlanán egy fáskamrában oltatlan meszet tároltak egy zsákban, vagy zsákokban, és beáztak ezek a zsákok, és a mész az
begyulladt, és a mellette lévő gyúlékony anyag, nátszövet és tűzifa az begyulladt, és majd lánggal égett, az egész le is égett, az egész melléképület. Épp hogy csak meg tudták menteni a környező családi házakat, amelyek annyira frissek voltak, hogy még szinte meg se száradt rajtuk a vakolat. És akkor ez annyira fontos figyelmeztetés volt a telepesek számára, hogy összeültek, és elhatározták, hogy létrehoznak egy tűzoltó szervezetet, fecskendő, lajtoskocsi, oltóanyag és minden, ami ahhoz kell, hogy ők hatékonyan tudják ezt a védelmet biztosítani. És nem sok idő telt el, gyakorlatilag másfél hónapon belül megalakult a felsőgödi telepesek önkéntes tűzoltó testülete. Én most nem olvasnám fel ezt a hosszú szöveget, a lényege az, hogy a Felsőgedés környéke 1910. júliusi lapja tudósított róla, hogy hogy jött létre ez a szervezet. És itt két nevet, meg néhány számot szeretnék kiemelni. Ez a 30 korona az volt, amivel az alapító, a 10 alapító az egylet alapkasszáját létrehozta, tehát 300 aranykorona összegyűlt ebből. A pártoló tagoknak az éves díja 4 korona volt. Ezeket összehasonlításképpen szeretném mondani, hogy egy rangidős tanárnak a havi fizetése volt 200 korona. Tehát ehhez képest tudjuk viszonyítani, hogy az, amit a tűzoltó felszereléseket gyártó és forgalmazó cég ajánlatot tett arra a csomagra, amit a testület megkívánt rendelni, az 2700 korona volt. Ebből 300 korona volt az induló pénz, és 1000 remél és helyekre volt megbízva azzal, hogy ezt a feladatot lebonyolítsa és megszervezze. Úgyhogy erre a 300 koronára ők fölvettek 2400 korona hitelt, és ezt a 2400 korona hitelt a saját ingatlanukra terhelték be. A hitelt úgy vették fel, hogy 10 év alatt fizetik vissza kamatmentesen, évi 240 koronával. 2011-ben fizették be az első részletet, és 2021-ben az utolsót. Minden évben határidőre, függetlenül attól, hogy közben volt egy világháború, és hogy közben a tagok jelentős részét behívták katonának, és nem is mindannyian tértek vissza. 1912-re elkészült a szerház is az őrszobával, és ezzel megindult ezzel azt lehetett mondani, hogy amit megálmodtak az alapítók, az sikeresen összeállt. Ugye a két színes kép az mutatja a Bozóki téren található tűzoltószertár emlékhely berendezését. Ezek ma is működőképes kocsik, alkalmanként még bemutatókat is tartanak vele a hozzáértő szakemberek. És a bal felső sarokban a 50-es évek női tűzoltó csoportja, akik rendre taroltak a tűzoltó versenyeken. Érdekességképpen, és ami nagyon fontos, László, illetve Eiser Emil, akinek a nevét az előbb mondtam, ő volt a titkára és pénztárnoka az egyletnek. És végül egy fontos megrázó tűzeset története, röviden, hogy az előbb a képen mutattam, a régi Kettes út mellett épült fel 1907-ben az Alsógödi Szentkereszt kápolna közadakozásból. Ahogy arapodott az alsógödi közösség, úgy vált szűkössé a kis kápolna, és látszik is a felvételen, hogy hozzáépítettek egy kápolnát, meg meghosszabbították, kibővítették, tornyot építettek hozzá. Az alsó képen pedig látszik kicsikét a belseje is a Szent István templomnak. Eredetileg Szentkereszt templom volt, de még a 30-as években átnevezték Szent István templomnak. És 1993-ban egy áprilisi éjszakán ez a sokadik betörés volt egyébként. Betörés és rablás és gyújtogatás áldozata lett a templom. Akkor már nem működött ez az önkéntes csapat, nem volt Gödön semmilyen szervezett tűzvédelem,
és Újpestről és Vácról kellett, hogy kiszálljanak a tűzoltók, a hivatásos tűzoltók. Újpestről 17 perc alatt értek ide, Vácról 14 perc alatt. Sajnos ez túl sok volt ahhoz, hogy meg lehessen menteni az épületet, hiába próbáltak meg mindent, menthetetlenül. Az egész tető szétégett, és az oldalfalak is megrendültek. Úgyhogy talán, hogyha akkor lett volna működő, ügyes és jól szervezett csapat, akkor még most is állna ez a szép régi templom. Ez itt a tudósítás a korabeli ajtóról. Ugye kezdtem ezzel a minden a régi kérdéssel, és ugye átnéztem ezt a nagyon sok, jóval többet, mint amit itt beletettem ezekbe a diákba. Rengeteg újsághírt mindenféle balesetekről, és rémtörténetekről, és katasztrófákról, és arra jutottam, hogy lényegében ugyanazokban a kategóriákban tudjuk becsoportosítani. A tűzveszély most is fennáll. A tűzveszélynél muszáj kiemelnem, ugyan nem az én tisztem, de mégis úgy érzem, hogy ezt nem hagyhatom ki, mert személyesen is érintett voltam ebben a történetben. Nagyon sokan vagyunk itt Gödön, akik olyan házban élünk, amit 100-110 évvel ezelőtt építettek, ha nem is az egészet, de egy részét. Nagyon sokan már eljutottak, nem mi, hanem mondjuk a szüleink már eljutottak oda, hogy átvezetékezzék a házat. De nagyon sokunknak a háza vagy a közúthoz van közel, vagy a vasúthoz van közel, ami állandó rezgésnek teszi ki a házakat. Ez az állandó rezgés ezeket az elektromos kötéseket megtépázza. Ha meg még nem is volt mindenhol lecserélve, hanem csak toldozgatva, hogy néhol megmaradt a régi, ahhoz hozzákötötték a részvezetékhez az alumínium vezetéket, és azt egy ilyen kátrányos szigetelő szalaggal összekötötték, ami már régen széttöredezett, és már régen nem szigetel egyáltalán, akkor egyszer csak azt találjuk magunkat, hogy füstöl a fal, és hogy nem világít az egyik lámpa. Utána a másik is kipattan, és utána a harmadik is. És ha elég ügyesek és gyorsak vagyunk, és nem alszunk 77 méter mélyen 3 altató hatására, hanem van időnk elmenni, lekapcsolni a biztosítékot és áramtalanítani a házat, akkor nem fog leégni a fejünk fölül. És mondhatjuk azt, és én is ezt mondtam, hogy de hát ott vannak a biztosítékok. És azt mondta a villanyszerelő, hogy van az a helyzet, amikor nem elég gyors a biztosíték. És nem is olvadó biztosítékok voltak, hanem automaták, és mégse oldott le. És akkor kérdeztem, hogy akkor mégis mi a védelem? És erre azt mondta, hogy ahogy az autónkat 15 000 kilométerenként elvisszük szervizbe, ugyanúgy a házunknak a villamos berendezései vagy villamos hálózatát érdemes 15-20 évente szakemberrel átnézetni. Nevetségesen kicsi a költsége egy tank benzin nagyjából. Ahhoz képest, hogy milyen módon tudjuk megnövelni a saját tényleges biztonságunkat, nem csak a vélelmezett biztonságunkat. Áradások, belvíz. Az ivóvíz kérdése ugyan más aspektusból, de újra itt van. Közutak, mindannyian tudjuk, hogy állunk ezzel. Vasúti közlekedés, az előbb említettem példákat. Semmit nem javult a helyzet, sőt, én szerintem határozottan romlott. És a Duna. A Duna kincsünk, hogyha biztosan sokan vagyunk úgy, ahogyan én magam is, meg az én családom is, hogy amikor békességre vágyik a lelkünk, akkor lemegyünk és sétálunk egyet a Dunaparton. De hát a Dunának nem csak ez a békés arca van, és ezt nem szabad elfelejtenünk, és hogyha a szomszédunkba új család költözik gyerekekkel, akkor ne felejtsük el felhívni erre a figyelmüket. Úgyhogy az őrangyal legyen mindannyiunkkal, meg a saját tudatosságunk és elővigyázatosságunk. Köszönöm a megtisztelő figyelmet! Ez is egy olyan nap, amikor Bátorfi Ildikóval találkoztam, és megint örülök annak, hogy megmutatta azt, hogy hol élek, vagy hol éltek az elődeink. Hálásan köszönöm. Olyan tudása van, amit mindig id ad nekünk, és neki is megmarad, és nekünk is lesz, tehát ő egy csoda, amit tenni tud. Valami módon ő is egyfajta őrangyal, csak ő annak a tudásnak az őrangyala, amire nekünk szükségünk van, hogy a múltunkat ismerjük, hogy a jelent élni tudjuk, hogy a jövőről gondolkodni tudjunk.
Szeretnék önöknek bemutatni egy igazi őrangyalt. Egy olyan tündért, aki köztünk jár, köztünk él, aki fiatal kora ellenére, bántóan fiatal kora ellenére az egyik legidősebb tagja a Váci Önkéntes Tűzoltó Egyesületnek, abban a formában, hogy legrégebben dolgozik benne, és nem csak, hogy dolgozik benne, hanem titkára is ennek az egyesületnek. Láttuk, hogy titkárnak lenni milyen nagy feladat, és szeretném megkérni őt, hogy segítsen nekünk abban, hogy egyáltalán mit csinál, milyen tevékenysége van egy önkéntes tűzoltó egyesületnek. Segít nekünk ebben? Természetesen, és köszönöm szépen. Parancsoljon. Üdvözlök mindenkit sok szeretettel. Igen. Én Lipták Dóra vagyok, a Váci Önkéntes Tűzoltó és Polgárőr Egyesület tisztségviselő tagja, vonulós tagja és titkára, ahogy már az úr előttem ezt elmondta. Szeretném belevágni rögtön az egészbe. Egyesületünk Vácon nagy múltra tekint vissza, hiszen 1871-ben első között alakult meg Vácon az önkéntes tűzoltóság, 20 alapító és 51 pártoló taggal. Nagyon sok visszacsatolás lesz itt Ildikónak a bemutatójára, ami nagyon színvonalas volt szerintem, és nagyon-nagyon sok mindenre fölhívta a figyelmet. Ezzel kapcsolatban rögtön indítanék is egy nagyon-nagyon szép idézettel, ami szintén odavág, hiszen gróf Széchenyi Ildöntől fogok most idézni, miszerint ez nem parádé, amit csak mulatságra talál ki valakit, untabból, hazánkban a tűzoltás igazán égető szükség. Ez az, ami élteti a Váci Önkéntes Tűzoltó és Polgárőr Egyesület tagjait. A fenti motto fényében próbálunk minden nap eljárni, és igyekszünk arra, hogy ez ne csak egy jó munka legyen, hanem valójában tevőlegesen is hozzá tudjunk tenni igazából a tűzmegelőzési, tűzoltási, műszaki mentési, hagyományőrzési feladatokhoz. Vonulási területünket tekintve teljesen megegyezik a hivatásos állományéval, jelenleg ez 17 települést ölel föl, köztük Gödöt is. Azt szeretném itt megjegyezni, hogy jelenleg még Váci Önkéntes és Tűzoltó és Polgárőr Egyesület vagyunk, de hamarosan ez megváltozik Vác-Göd Önkéntes Tűzoltó és Polgárőr Egyesület névre, ez már folyamatban van. Jó, tehát, mint ahogy említettem, ugye 17 település tartozik hozzánk, köztük Göd is. A viharkárok felszámolása mellett lakástüzekhez, közúti balesetekhez, általános segítségnyújtáshoz és minden olyan eseményhez, ami a katasztrófavédelemmel jár, riasztják egyesületünket rendszeresen, de feladataink közé tartozik a prevenció, az árvízvédelem és a polgárőrség is. Tehát a vonulásunk éves szinten 25-30%-át csak Göd teszi ki. Tehát ez csak Göd. És mivel a tavalyi évben átadásra került a szertárunk itt Gödön, így a vonulási időnk jelentősen lecsökkent, tehát a legrosszabb esetben a riasztásról számított 5 percen belül ki tudunk jutni a kárhelyszínre, legyen az bármi. Hogy Ildikó mondta, most lenne templomunk. Ha ez 5 perc alatt történik ez a vonulás, akkor az a templom valószínűleg megmenthető Így van. volna. Így van. 50-en alakultak annak idején, és most mennyien vannak? Most jelenleg egyesületünk 37 fő aktív állománnyal rendelkezik, ezek tűzoltók és polgárőrök egyaránt. Itt viszont be is mutatnám akkor részletesen a tevékenységünket. Ez az átadott szertárunk és a 2 gépjárművünk, amire nagyon-nagyon büszkék vagyunk. Ez egyébként német testvérvárosi kapcsolattal sikerült Donaueschingen, Vác testvérvárosa. Tőlük kaptuk az autókat adományba. Hogy ne olyan régi eseményt hozzak, ez nem olyan rég, Sződligeten történt, biztos sokan hallottak az esetről. Hát egy gépjármű elrontotta az irányt, és úgy döntött, hogy most ő vonat lesz. És a síneken kötött ki, ezt a mi egyesületünk csörlőjével tudták összeszedni ezt a gépjárművet. Tehát az első, amiben tudunk segíteni, az a műszaki mentés. Következő, ami nagyon fontos, és tevékenységünk egyik fő eleme, szintén az elemi kár elhárítás. Tudni kell, hogy Gödön rendkívül sok elemi kár van. Tehát, hogyha egy kicsit is be van borulva, vagy fúj a szél, akkor tudjuk, hogy itt fixen vonulni fogunk. Itt sajnos nagyon-nagyon szeretném arra fölhívni a figyelmet, hogy ha valaki úgy érzékeli otthon, hogy van egy fa a kertemben, ami mondjuk még a nagyapám ültette, fenyőfa,
aminek ugye a gyökere nem túl mély, tehát az épp hogy csak úgy a felszín alatt lebeg, és egy pici dőlésszöge már van annak a fenyőnek, na akkor jusson eszünkbe, amikor szakad az égeső, meg mondjuk 100 km/órás viharok vannak, mert nyilvánvalóan az akkor előbb vagy utóbb fogja érinteni a háztetőt. Tehát valószínűleg ez a házra fog borulni. Tehát érdemes előtte már átnézetni, szintén szakembert kérni, esetleg felkérni, hogy biztonságos az a fa, jó helyen van az ott. Tehát nem vagyunk hívva a fakivágásnak teljesen fölöslegesen, mi csak is kifejezetten a veszélyes fák kivágását vagyunk hajlandóak elvállalni. A következő és a legfőbb természetesen az a tűzoltás. Ez is egy nem olyan régi, 2024. első 17-én egy Vácrátóti, biztos erről is sokan hallottak, botanikus kert mellett lévő épület égett teljes terjedelmében, oda is egyesületünket riasztották, és a helyszínre érve segítettük a hivatásos állomány munkáját. A másik nagyon fontos és ritkán hangoztatott tevékenység az eltűnt személyek felkutatása. Sajnálatos módon nem olyan rég volt egy eset, amikor Katalin pusztán az egyik bajtársunk eltűnt. Egyesületünk azonnal segítséget nyújtott, és felajánlottuk segítségünket, hogy ha tudunk, akkor segítünk, el is fogadták ezt a segítséget. Megtaláltuk az úriembert, sajnos már nem élve. A következő, amit én tartok a legfontosabbnak, az a rendezvények, hiszen a gyerekeket így tudjuk preventálni. Tehát muszáj prevencióval fölhívni a figyelmet már igen korán arra, hogy hogyan tudjuk megelőzni a baleseteket, a tűzeseteket, vagy bármilyen olyan eseményt, ami a mi biztonságunkat igazából befolyásolhatja. Ez nálunk igen rendszeres, tehát több bölcsödétől, óvodától, Vácon, a Váci Vigalom alatt is kint szoktunk lenni rendszeresen különböző kis feladatokkal a gyerekeknek, hogy már nagyon-nagyon fiatalon megismerjék a tűzoltással kapcsolatos tennivalókat, illetve hogy lehet ám tűzoltónak is jelentkezni, ha éppen már ott vagyok korban, és ezt nagyon-nagyon szokták szeretni, megértékelni, és úgy érezzük, hogy ezzel értéket teremtünk. Gyakorlatok. Ez nagyon-nagyon-nagyon fontos nálunk, hiszen a tagjainknak folyamatosan szakmailag is, gyakorlati szinten is és elméleti szinten is muszáj képeznie magát. Ez most az éves rendszerben tartó gyakorlatunk tavalyról, ahol pont az árvízvédelem volt az egyik fő tevékenység. Itt nagyon gyorsan megtanultuk, hogy kell zsákot pakolni, tehát aki nem tudta, az itt most megtanulta, hogy mit tud csinálni a buzgárokkal, és hogyan lehet esetleg megfelelően védekezni. Ez a gyakorlatunk Donaueschingen testvérvárosából érkezett hozzánk az ottani tűzoltóság egyik vezetője, és ő tartott nekünk gyakorlati és elméleti oktatást, tehát tényleg nagyon-nagyon színvonalas oktatásaink szoktak lenni. És ugye a legfontosabb, hogy segítsenek, hogy segíthessünk, hiszen enélkül mi sem tudnánk létezni. Ez a legfontosabb. Értem. És 37 ember, ennyi eszköz, meg hogy segítsünk. Mibe van ez? Mennyibe kerül nekünk ez? Mennyibe kerül önöknek ez? Mi a költségvetésük? Igen, ez nagyon jó kérdés egyébként, mert az utóbbi időben rengeteg problémával kellett szembenéznünk. Tehát többek között ugye az infláció növekedése, amit szerintem még az átlag kis emberek is, több köztük én is megérzékeltünk, akár egy benzin vagy üzemanyag költségen, de akár most így felsorolva a tűzoltóság tekintetében, tehát üzemanyagárak, mindent saját költségből oldunk meg. Tehát mivel minket kifejezetten csak maximum az önkormányzatok támogatnak, nem túl sok összeggel, vagy nagy összeggel, továbbá pályázatokon tudunk csak összeghez jutni, ha tudunk, vagy eszközhöz jutni, ezért vagy önként, saját költségen tudunk működni, vagy segítségből. Ugye ez azért nagyon-nagyon fontos, hogy találjunk olyan támogatókat, akiknek ugyanaz a célja, mint nekünk, hogy mi, akik önként beletesszük a munkát, az energiát, az időt, azok tudjanak menni, azokon segíteni, akiknek szükség van rá. Hiszen, hogyha nincs meg ugye az éves szinten csak a bevizsgálása az eszközeinknek, a felszerelésünknek több millió forintos nagyságrendre rúgnak. Ugye ott van a szertárunk, a Nemeskérés a Rómaiak sarkán van egyébként, hogyha valaki szeretné megnézni bátran,
annak a fenntartási költségei, ugye a villany, a víz, hál' Istennek gázt nem használunk, tehát próbálunk mi is korszerűsíteni, tehát irtózatos mennyiségű összegek mennek ki. Sajnos. Érdekes, hogy a biztosítótársaságok nem támogatják ezt a tevékenységet? Nem sajnos, sőt, ezt ugyanúgy minden gépjárművünkre egyesével ki kell fizetni a biztosítási költséget is. És az több 100 000 forint. Bocsánat, tessék. Picit az, hogy mit jelent az, hogy önkéntes, ezt nem annyira értem, és nyilván látom azt, hogy legalább olyan professzionális szinten dolgoztok, mint a hivatásos állomány. Tehát az, hogy valaki önkéntes tűzoltópolgár, ez azt jelenti, hogy nektek amúgy van civil foglalkozásotok is, és ezt mind a saját szabadidőtök terhére csináljátok? Így van, nagyon jó a meglátása az úrnak. Bocsánat, nem tudom. Abszolút így egyébként. Tehát mi abszolút tényleg általános hétköznapi emberek vagyunk, van köztünk ács, van köztünk vasutas, van köztünk könyvelő, tehát elég széles körben mozgunk, és a saját szabadidőnkből, amikor tehetjük, akkor vállaljuk az önkéntességet. Ennek azért vannak feltételei, tehát ugye betöltött 18 év, magyar állampolgárság, ezek ilyen alapvetőek, illetve van egy komplett szakvizsga, amin végig kell menni, tehát azért mi kiképzett tűzoltók vagyunk, enélkül nem is lehet vonulni. Tehát ezt úgy hívják, hogy 40 órás alaptanfolyam, ha ez nincs meg valakinek, ő nem mehet ki káresetekhez, nem vonulhat. Ez mindenkinek megvan, sőt, van, akinek már a 140 órás tanfolyama is megvan, ez tűzoltásvezetőit jelent. Tehát nekünk azért a tudásunk nagyban hasonló a hivatásosokéhoz, mert a gyakorlatunk sajnos, azt kell, hogy mondjam, hogy sajnos megvan. Az eszközeink pályázatok útján, támogatók által megvannak, bár így is épp hogy kijövünk a saját pénzünkből, a saját tagdíjunkból próbálunk élni, illetve nyilvánvalóan az adó 1% az, ami most nekünk nagyon-nagyon sokat tudna segíteni. Ez elképesztő, hogy gyakorlatilag közfeladatot láttok el. Így van, mi közfeladatot ellátó személyek is vagyunk, tehát hogy ez a hivatásos megnevezésünk, vagy hivatalos megnevezésünk, viszont abszolút, amit a hivatásosok csinálnak, mi copy-pasta ugyanazt csináljuk, csak ingyen. Miért nem vagytok akkor hivatásosok? Tehát így fölmerül a kérdés, hogy ha ez egy állami feladat, akkor ezt miért nem csinálják nálam? Hát ennek több oka is van egyébként. Hát az én szempontomból elmondom akkor jó, mert én egyrészt nő vagyok, tehát, és Magyarországon van egy magzatvédelmi törvény, ami rendelkezik arról, hogy nő Magyarországon nem vonulhat. Ezt egy kicsit kicselezve, de vonulhat önkéntes tűzoltóként. Tehát, hogyha valaki például nőként úgy érezte, hogy na én leszek szem a tűzoltó, akkor ő ezt megvalósíthatja, és ő eljöhet, és bármelyik önkéntes tűzoltóság szívesen fogja egyébként látni a nőket, sőt, de azért azt tudni kell, hogy hivatásosként nem vonulhat nő. A fiúk esetében nagyon széleskörű a miért, hogy miért nem ott. Van, aki nem úgy alakult az élete, és később jött rá, hogy ő szeretne önként segíteni valahogy, és ez éppen ebben nyilvánult meg, hogy akkor most megtalálta az önkéntes tűzoltóságot, és csatlakozott hozzánk. De van olyan, aki például közöttünk, az egyik alelnökünk, az hallássérült, tehát ő süketnéma. Mégis tökéletesen kommunikál, és mégis képes a vonulásra, sőt, pápvizsgával is rendelkezik. Az a kérdésem, hogy ennek kapcsán, amit föltettél, hogy miért vállal valaki önkéntes tűzoltó és polgárőr tevékenységet. Hogy gondolom, hogy sokan vannak olyan emberek, akik szinte életcélnak tekintik azt, hogy másokon segítsenek, ugye? Ez így van, tehát ez csak hivatástudattal lehet csinálni. Akkor megteszik, hogyha ez nekik nehezükre esik, így van. hogyha 10 órában kell, 20 órában kell, mert őket az élteti, hogy másokon segíthessenek. Végül is el is mondta helyettem, hogy mi a lényege ennek. Igen, tehát, hogy nekünk teljesen mindegy, hogy tél van vagy nyár van. Ez, hogy belülről jön, ez egy életérzés, ez egy hivatástudat. Ezt, ha akarja csinálni az ember, csinálja, olyan nincs, hogy kicsit akarom. Tehát, hogy itt vagy oda teszed magadat, mert emberek élete múlik rajta, sőt, a saját bajtársad élete is múlhat rajta, csak egy pici nem odafigyelésből, vagy bohókázásból, nem, tehát hogy ez tényleg abszolút szívből jövő hivatástudat kell, hogy körülölelje, anélkül ezt nem lehet csinálni. Én csak azt szeretném megkérdezni, hogy egy 24 órás teljes felügyelet van?
Nálunk úgy működik, hogy minket a katasztrófavédelem az, aki beriaszt. Mi egy applikáción keresztül kapjuk a riasztást, viszont kaphatunk direktbe is hívásokat. Van egy telefonszámunk, illetve Facebook oldalunk, ami abszolút nyilvános és elérhető. Tehát bármikor bárki tehet bejelentést feleink, mi ugyanúgy ki fogunk vonulni az adott helyszínre. Igyekszünk úgy csinálni, hogy minden esetben legyen annyi ember, legalább egy fél rajnyi egység, aki éppen ki tud vonulni egy adott helyszínre. Tehát nem 24 órás, mert mi is civil emberek vagyunk, tehát mindenkinek van civil foglalkozása, ahogy az úr kérdezte, de olyan nem volt még, hogy minket riasztottak, és ne tudtunk volna elindulni. És ugye Vác, mire ideér, az 10-15 perc átlagban, hangsúlyozom még egyszer, hogy nálunk ez 5 perc alatt lezajlik. Az a kérdésem, tehát ha jól értem, akkor a tűzoltóság az hatóság. A rendőrség hatóság. Az önkéntes tűzoltó. Közfeladatot ellátó személy. Közfeladatot ellátó személy. A polgárőrség nem hatóság, ugyanúgy. Így van. Az a kérdésem, hol van a határ, amit a hivatásos katasztrófavédelem megtehet, és hol van az, amit a önkéntes tűzoltó nem tehet meg? Na már most ez egy érdekes kérdés egyébként. Mindent megtehetünk, amit a hivatásos tűzoltóság. Egyetlen egy nagyon fontos kritérium van. Minden esetben a hivatásos állomány a mi parancsnokunk az adott szakaszban. Tehát, hogyha valahova kiriasztanak minket, akkor ott a hivatásos állomány parancsnokának az utasításait kell követnünk. Van nálunk tűzoltásvezető, mint ahogy említettem, ő ugyanolyan szakképzett, mint az adott hivatásosok parancsnoka, de mivel ők hivatásosok, értelemszerűen ezért az ő munkájuk alatt, tehát az ő irányításuk alatt fogunk tevékenykedni. De ha mi érkezünk ki elsőnek, ami elég sokszor előfordul, akkor nyilvánvalóan mi vagyunk azok, akik azonnal beavatkoznak, és a mi tűzoltásvezetőnk lesz az, aki ezt az egészet levezényli. Igazán nincs. Igazából egyesületünk minden felajánlásnak örül. Tehát teljesen mindegy, hogy ez most tárgyi, ez pénzbeli felajánlás, vagy akár egy fakivágásra elhívnak minket, amiért valamilyen adományt kapunk cserében, de nyilvánvalóan az adó 1%-a a legnagyobb segítség, de mindennek örülünk, hangsúlyozom. Tehát mivel ott van egy szertárunk, nem kevés férfival, nem kevés nővel, a nő is van rajtam kívül is, ezért nyilvánvalóan az eszközöket is nagyon-nagyon jól tudjuk hasznosítani. De azért hangsúlyozom, hogy a Facebook oldalunkat, tehát Vác ÖTE, mint Váci Önkéntes Tűzoltó és Polgárőr Egyesület megtalálnak minket, és egyébként mindig az aktuális vonulásainkról érdemes egyébként bekövetni minket, mert Gödöt érintően és az összes ilyen riasztásról kiteszünk fényképeket, adatokat, mi történt, tehát ilyen lakossági tájékoztatás szinten. Köszönöm szépen az angyalnak. Én már jobban biztonságban érzem magam, nem csak azért, amit láttam, hanem azért, mert egy ilyen határozott ember biztosan határozottan cselekszik, és a bajban a határozottság, a pánik nélküliség az rendkívül fontos, hiszen egymás életéért felelünk akkor. Így van. Köszönöm szépen. Beszéltünk arról, hogy milyen volt Gödön élni, mi szeretnénk Gödön élni. Hallottunk előadást arról, hogy hányan és mi módon vigyáznak ránk, 37 ember most is felelértünk. Hogyha csak azt számolnánk ki, hogy 37 embernek mibe kerülne a személyjellegű ráfordítása, munkabére, amit mi ajándékként kapunk, akkor az 1%, amit adunk érte, az igen csekély ellenszolgáltatás, ezért mindenkit biztatok arra, hogy aki még teheti, az 1%-át ebbe az irányba küldje a saját biztonságunk érdekébe, és arról is kaptunk oltalmat, figyelmeztetést, hogy nem csak úgy felelünk magunkért, hogy bízunk valakiben, hanem úgy is, hogy odafigyelünk saját eszközeinkre és biztonságunkra. De a biztonságnak még számtalan más dimenziója, számtalan más formája van. Erről is érdemes kicsit beszélgetni, lehet egy picit elvonatkoztatva, absztrakt módon is megfogni a biztonságot, lehet a biztonságról, mint legmagasabb, majdnem legmagasabb Maslow'i szintről beszélgetni, és úgy emlékszem, ha az előadást egy kicsit átnézve, hogy András ezekbe a magasságokba és mélységekbe jut el. Tiéd a szó, András. Köszönöm szépen. Mielőtt belekezdenék, hadd még egy gondolattal hozzászóljak Dórának az előadásához, hogy mi a Gödi Polgári Fórumban
bizonyos eszményeket, bizonyos értékeket szeretnénk képviselni, és ennek a mai rendezvénynek is az egyik nagyon fontos eleme az, hogy szeretnénk azoknak az embereknek az értékét elismerni, a munkáját elismerni, akik másokon segítenek, és akik azt vállalják, hogy másokon segítenek, és akik úgy vannak a háttérben a biztonságunk érdekében, hogy mi talán nem is tudunk róla. Úgyhogy köszönjük szépen. De hát kérdés, hogy a biztonság vagy a biztonságérzet, melyik, ami igazán meghatározó, mert lehet, hogy biztonságban vagyunk, de nem érezzük magunkat biztonságban. Ugye, vagy fordítva, hogy biztonságban érezzük magunkat, de mégsem vagyunk igazából biztonságban. Ezt a gondolatot szeretném egy kicsit körbejárni, és majd megkérem a Pétert, hogy ezeket a lámpákat, ha kikapcsolnánk, mert vetíteni szeretnék, hogy ne én beszéljek sokat, hanem inkább csak gondolatébresztő képeket szeretnék mutatni. Én sok alkalommal gyerekeknek és felnőtteknek is szerveztem kalandjátékokat. Ezek nagyon érdekes rendezvények voltak, és volt egy olyan alkalom, amikor 9-10 éves gyerekeknek az erdőben szerveztünk egy ilyen kisebb játékot. Az volt a cél, hogy elmegyünk és megnézzük a varázsló házát. Éjszaka. Ez egy kőház volt az erdőben, és sötét volt, és hát a gyerekek ugye egy kicsit féltek, de az izgalom miatt szerettek volna mégiscsak eljönni. És hát akkor én azt mondtam nekik, hogy aki nagyon fél, az szorítsa magához, hozzon magával egy plüssbabát, egy macit vagy valamit, amit otthon szokott a ágyban tartani, és szorítsa magához, ha fél. És akkor mindenki hozott egy plüssbabát, és amikor kicsit félt, akkor magához szorította, így aztán mindenki nagy örömmel és izgalommal ment végig a sötét erdőn, ahol semmilyen fény nem volt, nem tudom, hogy közülünk ki az, aki már akár felnőttként is egy sötét erdőnek a mélyére elmer menni, anélkül, hogy félne vagy borzongana, de ezek a gyerekek szívesen jöttek, mert így a kis babájukkal biztonságban érezték magukat. Ugye az a kérdés, hogy ebben a helyzetben ezek a gyerekek vajon biztonságban voltak-e, vagy sem? Mert én azt gondolom, hogy biztonságban voltak, hiszen abban az erdőben nem volt semmilyen vadállat, nem volt semmilyen katasztrófahelyzet, biztonságban voltak. De mégis úgy éreztek, hogy nincsenek biztonságban, ugye? Ezért el kellett, hogy hozzák a babájukat. És amikor én azt mondtam, hogy szorítsák magukhoz, akkor magukat biztonságban is érezték. Nem tudom, hogy ebből a kis történetből érezhető, amit szeretnék mondani, hogy hát manipulálhatóak vagyunk, ugye? Lehet, hogy a biztonságérzetünket valaki kiváltja, vagy valaki úgy tesz, hogy biztonságban is érezzük magunkat, de ez nem feltétlenül függ össze a biztonsággal. Azt szeretném megkérdezni, hogy jelenlévők közül, hogy ha ezen a helyszínen lennének, akkor ott biztonságban éreznék magukat, vagy nem. Nem is így kérdezem, ez a hely vajon biztonságos, vagy nem biztonságos? Kérem, hogy aki úgy érzi, hogy biztonságos, az emelje föl a kezét. Köszönöm. Ki az, aki úgy érzi, hogy nem biztonságos? Igen, köszönöm szépen. Tulajdonképpen tök mindegy. Ezzel csak azt szerettem volna érzékelni, hogy ugyanarról a dologról egyikünk úgy érzi, hogy biztonságos, másikunk úgy érzi, hogy nem biztonságos. Igaz? Ezért szerettem volna ezt megmutatni, és hogy egy picit menjünk bele abba, hogy vajon mit is jelent az, hogy biztonság. Ezek nagyon egyszerű dolgok, és mindenki tudja, de azért egy picit gondoljuk át. Ha az értelmező szótár definícióját vesszük, akkor ezt írja. A biztonság veszélyektől vagy bántódástól mentes, azaz zavartalan állapot. Ez a biztonság. Mit jelent az, hogy bántódás? Ugye a bántódás az testi vagy lelki sérelem. Tehát ettől mentes a biztonság, ettől mentes helyzet. Mi a veszély? Bajjal vagy pusztulással fenyegető helyzet. Tehát ha nincs bántódás, nincs veszély, akkor vagyunk biztonságban, ez szerint. Na de mi ennek az ellentétje, ennek az úgynevezett biztonságnak, vagy biztonságos helyzetnek? Hát ha valami nem biztonságos, akkor veszélyes, ugye? Veszély van. Kockázatos. Vagy mi van még? Nem akar más jönni, ugye? Vagy rizikós, ugye így is lehet mondani. Tehát
Ha nem vagyunk biztonságban, akkor veszélyben vagyunk. Ha nem vagyunk veszélyben, akkor biztonságban vagyunk. Bocsánat, hogy ezt az egyszerű eszmefuttatást lefolytattam. Ugye így néz ki. Ugye a biztonság érzet az viszont annak a tudata vagy érzése, hogy biztonságban vagyunk. Tehát a biztonságérzetnek semmi köze a biztonsághoz. Az egy érzés, vagy egy gondolat. Ezért aztán, hogy ez a hely jó hely, vagy nem jó hely, nem tudjuk, ki így érzi, ki úgy érzi. Most egy 2 perces képsorozatot fogok vetíteni. Peti nem oltott el a lámpát, csak igen, vedd lejjebb, légy szíves. Közben én ugye beszélek róla, ez csak megy magától el. Na, mit gondolunk, ez az ember biztonságban van, vagy nincs biztonságban? Az a gyerek, az biztonságban van, vagy nincs biztonságban? Nincs? Igen. Nézzük meg, hogy honnan. Zsuzsuli, gyere gyorsan, gyere ide! Gyorsan, gyorsan, gyorsan! Na. Gyere, Zsuzsuli, gyere szépen, gyere! Hol lehetünk? Lehet, hogy rossz felé indultam el, Zsuzsuli. Jó kis fiú vagy, aludj csak, álmodj szépeket. Lehet, hogy az egész csak álom, Zsuzsuli. Csak álmodunk. Reggel a mama ébreszt bennünket. Egy nagy csésze teljes kávéval és édes süteménnyel. Előbb eszünk, aztán szerelmeskedek vele 2-szer vagy 3-szor. Ha bírok. Úgyhogy eddig ez a filmrészlet. Gondolkodjunk egy kicsit úgy, hogy a biztonságérzetet vajon hogyan is definiáljuk. Persze mindenki, ahogy szeretné. Ez a film sokan látták valószínűleg. Ki nem látta? Ne, akkor tessék megnézni. Akkor nem, még majd hagyjad, légy szíves. És ez az Élet szép, Roberto Benigni filmje, 3 Oscar-díjat és 57 egyéb díjat nyert, majd még szeretnék a vége felé ugyanebből a filmből egy részletet bejátszani. Mert hogy ha biztonságban érezzük magunkat, ugye akkor beszélgetünk, elmondjuk a gyerekünknek, aki alszik a vállunkon azt, hogy mit fogok csinálni reggel az anyukáddal. Ugye reggelizni, szerelmeskedni, stb. De aztán kiderül, hogy itt valami nincs rendben. Mit látott a ködben ez az ember? Mit látott? Láttuk rendesen? Mi volt ott? Na? Holttestek. Hullahegyek voltak ott, ugye? Hullahegyek voltak. Nézzük meg, hogy maradjon így a lámpa, jó? Peti, nem. Kicsit kilóg a képből, ez a KSH-nak egy statisztikai adata, 10 évre visszamenőleg föllelhető nyilvános adat, a Magyarországon élő emberek biztonság érzetéről szól ez a tanulmány, ez az adategyüttes. Ugye 4 kérdést tesznek föl, nem lehet nagyon látni, de ugye nagyon biztonságban érzem magam, vagy eléggé biztonságban érzem magam, egy kicsit veszélyben érzem magam, vagy nagyon veszélyben érzem magam. Ugye 4 kérdés, az első 2 kérdés az, aki inkább biztonságban, a második 2 kérdés inkább veszélyben érzi magát. És ugye a felső sorban látható, nem tudom, nem, bocsánat, tehát nem tudom, hogy látszik-e, ugye 2013-as és 2023-as adatot vettünk ki, és itt a régiók szerinti gyakoriságot nézik. Van budapesti régió, Pest megyei, hát ezt azért emeltem ki, mert Pest megyeiek vagyunk, Észak-Magyarország, és összesen országos szinten. Ebből a statisztikából az látszik, hogy ezt a bekeretezett értéket, ha vesszük, tehát azok, akik inkább veszélyben érzik magukat,
állnak szemben azokkal, akik inkább biztonságban érzik magukat. Ugye, hogyha megnézzük, úgy nézik, Magyarország teljes lakossága 2013-ban 64% érzi magát biztonságban, és 2023-ban 84%. Tehát sokkal biztonságosabbnak tartjuk az életet most, mint 10 évvel ezelőtt. Hogy néz ki ez? Pest megyében hasonló. Ugye? Tehát 10 év alatt 20% és csak 13% érzi magát veszélyben. Amit láttuk, hogy az a két kérdés volt, hogy kicsit vagy nagyon veszélyben érzem magam. Tehát a biztonságérzetünk az nagyon magas. Ebben a képsorozatban, amit most fogok mutatni, azt látjuk, amit minden nap az utcákon láthatunk, és hogy vajon ezek hogyan vannak hatással a biztonságérzetünkre. Ugye először is, hogyha bemutatjuk, hogy milyen nagy a baj, akkor elkezdünk félni, igaz? Nagy a baj. Mennyi baj van, mennyi probléma van, mennyi gond van körülöttünk. Hát nem olyan könnyű az élet. És most mindegy, hogy ez politikai vagy nem politikai, melyik oldal vagy másik oldal, gyakorlatilag ezt látjuk. Nagy baj van. Hát ha nagy a baj, akkor biztonságban vagytok? Hát valószínű, hogy nem vagytok biztonságban, ugye? Hát miben vagyunk akkor? Veszélyben vagyunk. Mert nagyon nagy a baj. Veszélyes. Ha veszély van, akkor valamit kell csinálnunk. Gyorsan csináljunk valamit, hogy ne legyen a dolog olyan veszélyes. Mit lehet csinálni a veszély ellen? Hát majd megvédünk, majd mi megvédünk. Nem úgy, mint az önkéntes tűzoltók, hogy mennek akkor is, ha nem tudunk róla. Nem. Erről tudnunk kell, hogy majd megvédenek minket, valakik. Mindegy, azok, akiknek eszközök vannak a kezükben. Megvédünk ettől, megvédünk attól, megállítjuk ezt, megállítjuk azt, hiszen tudjuk, az előbb láttuk, hogy mekkora a baj. És nem hagyjuk. Ugye, megvédjük, nem hagyjuk, megakadályozzuk. Mert mindez nem a biztonságunkra hat, nem azt építi fel, hanem a biztonság érzetünkre hat. És ugye láthatjuk, hogy ezekben a plakátokban, hogy nincs olyan nagy eltérés most, hogy melyik politikai oldal ez mondja, vagy az mondja, vagy a harmadik mondja. Hát akkor meg az a kérdés, hogy vajon miben különbözik a mi életünk, a mi biztonságéletünk, miben különbözik, ha az egyik vagy a másik oldal kezd vele foglalkozni. Hát ugye ezeket a képeket mindenki úgy értelmezi, ahogy szeretné. Lényeg az, hogy ha mindent megtettünk, ugye akkor mindenkit legyőztünk, és akkor onnantól kezdve már rend van, és biztonságban érezzük magunkat. Itt egy idézetet tettem föl, el lehet olvasni, nem akarom különösebben kiemelni. Egy olyan világban élünk, ahol rengeteg információ zúdul ránk. Mindenféle információ, mivel rövid az előadás, nem mutatom be, bemutathattam volna azt is, hogy a reklámok hogyan hatnak ránk és a biztonságérzetünkre. De ebben a világban a biztonságérzetünk nem feltétlenül attól függ, hogy ami van, hanem sokkal inkább függ attól, hogy minket hogyan manipulálnak, vagy motiválnak, vagy alakítanak, mint ahogy az elején meséltem a kis történetet, hogy én is manipuláltam a gyerekeket, és akkor már nem is féltek, mert a kezükben volt ez a kis játékmaci. Amit én ezzel a kis rövid előadással szeretnék mondani, hogy mi a Polgári Fórumban olyan értékeket szeretnénk képviselni, amelyek magasztosabbak, amelyek többek annál, mint amit ezekben az előző plakátképekben láthattunk. És az a kérdés, amire majd mindjárt választ is próbálok találni, hogy vajon lehet-e biztonságérzetet és akár biztonságot is teremteni úgy, hogy nem a veszélyekről beszélünk, hogy nem fenyegetünk, hogy nem vádaskodunk, hogy nem gyűlölködünk. Lehet-e így biztonságot teremteni? És ehhez szeretném, ha megnéznétek velem együtt ennek a filmnek egy részletét, ami szerintem választ ad erre a kérdésre. Holnap reggel vége a játéknak. Díj kiosztás.
most 940 pontunk van, meg 60. Az ezer. Első díj, nyerünk, mit szólsz? A mindenit milyen dühösen keresnek. Ma ilyen nem szabad hibázni, érted? Menj, bújj be gyorsan abba a szekrénybe, fuss, mint a nyúl. Ki? Tudod, az a szőke fiúé, papa. Persze, de nem, tegnap elkapták, ők már kiszámolták. Biztos hely, oda már nem néznek be. Sancé csak volt, fussunk, mint a nyúl, gyere, vigyázz, kéz, rajt, tűz, úgy, futás. Úgy gyorsan, bújj be oda, gyerünk. Tessék egy takaró, hogyha fázol. Itt van. Nem sokára visszajövök. Szevasz, visszajövök, engedem a figyelmüket. Mint hallanáttam volna! Josué, add ide a takarót, fázol? Nem. Akkor add ide a pulóveredet is. Add ide a pulóveret, feldobom egy fára és eltérítem őket. Így még, ha látnád, hogy mennyire ládasan keresnek. Össze-vissza kiabálnak, hol van Josué, merre lehet, ki látta? Káromkodnak, borzasztóan mérgesek, hogy senki nem tud megtalálni. Na jó, én megyek, majd visszajövök. Figyelj, Josué, ha mégis késnék egy kicsit, de akkor sem mozdulj innen. Érted? Ne gyere ki. Csak akkor gyere elő. Jó, figyelj, csak akkor gyere elő, amikor teljes csönd lesz, és nem látsz senkit még a környéken sem. Biztos, hogy biztos. Ismételd el. Nem jövök ki, csak ha már nem lesz itt senki. Jó kisfiú vagy. Szervusz. Majd jövök. Menj.
What's your name? You don't understand what I'm saying, do you? We'll give you a lift. Come on. Come on, get up here. Come on. There you go. Stop! Ez az én történetem. Ezt az áldozatot hozta értem az apám. Ez volt az ő ajándéka nekem. Megnyertük, mama! Igen, megnyertük! Josué, 1000 pontot szereztünk, és nagyon jól szórakoztunk. Elsők lettünk, és tankkal mehetünk haza. Nyertünk! Nyertünk! Hát ugye ki gondolkodhat arról, hogy a biztonsági érzetet vajon hogyan is lehet megteremteni, és a biztonságot is. És zárásul egy üzenetet szeretnék átadni, amit nem én találtam ki, valaki más. Szintén egy filmből egy részlet, rövidebb lesz, mint ez volt, egy percnél nem hosszabb. Hogyan lehetünk biztonságban, milyen biztonsági érzetünk lehet a hatalommal szemben? Ugye a hatalom mindig volt, mindig van, de hogyan tudunk mi kisemberként vagy emberként biztonságban lenni? Ebben a filmben ezek az előzmények, és ugye amit meg szeretnék mutatni, ez. Beszédemről készített film volt a legfőbb bizonyíték ellenem. 5 év börtönre ítéltek. Úgy érzed, hogy igazad van, bármit kibírsz. Biztos, hogy benne vagy. Életem során jó pár rendszer összeomlását végignéztem. Mindegyiket 1000 évre tervezték. Az új rendszer mindig bűnösnek és korruptnak bélyegezte az előzőt. És mindegyik igazságos és szabad jövőt ígért a népnek. Politikáról nem beszélhetnek. Lejárt az idő. Nem te vagy bezárva, kisfiam. Ők vannak bezárva. Álljon fel, kérem. Köszönöm szépen, hirtelen ennyi jutott eszembe. Akkor ez most egy 1000 pontos előadás volt? Igen, és megnyertük a tankot, igen. Hát nehéz ilyen magasságok és mélységek után visszajönni a hétköznapi valóságba, és a hétköznapi valóság az, hogy mi itt élünk, itt szeretnénk biztonságban lenni, és itt szeretnénk magunkat biztonságban érezni, mert mi szeretünk Gödön élni, és szeretnénk Gödön élni, hiszen ez álmaink városa. Van-e bárkinek olyan gondolata, amit a mai előadások után és beszélgetés után még hozzátenne a találkozásunkhoz? Mitől lesz ez álmaink városa? Mitől fogjuk magunkat mi jól érezni Gödön, biztonságban érezni? Van ilyen gondolat? Szívesen meghallgatjuk, szívesen megosztjuk másokkal. Persze, ezt jól elszúrtad, mert ilyen előadás után marha nehéz megszólalni. Akkor ezt meghagyjuk legközelebb. De van, tessék.
Légy szíves. Akkor érezném magam biztonságban, hogyha itt Gödön nem a fejem felett történnének meg a dolgok, hanem a részese lennék a saját életemnek. A részvétel, illetve az alakítása a saját sorsomnak, amikor kezemben tartom a sorsomat, akkor érzem magamat nagyobb biztonságban, hiszen tehetek érte, rajtam is múlik. Egyébként itt mindenkin múlik az, hogy ez álmaink városa lesz, vagy nem lesz álmaink városa. Mindannyiunknak van lehetősége tenni, megszólalni, részt venni, vagy visszahúzódva részt nem venni, és várni, hogy mások védjenek, mert őrangyalok vannak, tudás van, de az valószínűleg kevés lesz. Részt kell vennünk, hogy valóban álmaink városa legyen. Még valakinek hozzátenni valója? Én annak örülnék, hogyha a gödi polgárok egymással találkoznak, mindenki egy lehetséges szövetségest látna a másikban, és semmiképpen sem ellenséget vagy vetélytársat. Hát ez a lehetetlen kérések pillanata, de nagyon együtt érzek ezzel a gondolattal, örömmel venném, ha így lenne. Parancsolj! Ildikónak ismerős lesz már, amit javasolni fogok, vagy említeni fogok. Nóra, ugye jól emlékszem? Dóra, bocsánat. Elmondtad, hogy 1%-kal lehet támogatni titeket, ugyanakkor szerintem a polgárság, és ez egy polgári piknik, ott kezdődne, hogy felismerik azokat az egyesületeket, akik értünk tesznek, akár a tietek, akár ez a polgári kezdeményezés is. Nagyon jó lenne, hogyha azok, akik felismerték azt, hogy az ő értékeiket képviseli egy-egy ilyen egyesület, azok megjelennének, mint pártoló tagok, és ez a lehetőség valahogy, mintha a figyelemből így nagyon elterelődött volna, ezt jó lenne visszahozni a közbeszédbe, hogy én, mint polgár, akkor tudom igazán kifejezni az együtt gondolkodásomat, együtt értékközösségemet, talán itt talán legjobban megfogalmazni, hogyha megadnám a lehetőséget azzal, hogy pártolótagként, most nem csak arra a pár ezer forintos éves pártolótagdíjra gondolok, de arra, hogy nem egy 30-50 fős egyesületről beszélünk, hanem mondjuk beszélünk ennek a sokszorosáról, hiszen nagyon sok embert képvisel egy ilyen egyesület. Szóval ebbe az irányba gondolkodnék tovább. Igen, ez nagyon fontos egyébként, hogy mi, mint önkéntes ugye, egyesület, bárki bármikor csatlakozhat hozzánk, ha megfelel ugye az alapkritériumoknak, amit ugye elmondtam, és örülnénk is egyébként, hogyha mi kicsit így sokasodnánk, és kicsit terebélyesebb lenne ez az egyesület, hiszen szerintem rengeteg olyan gödi van, aki egy pici szabadidőt tud erre áldozni. Akár azt mondom, hogy hetente egy hétvégét úgy gondol, hogy hát akkor gödért szeretnék tenni, én akkor most fölállok, megyek, megpróbálom az önkéntesség ezen formáját, mert lehet polgárőrként is tevékenykedni természetesen, meg sok más egyéb helyzetben is, meg egyesületben is lehet önkénteskedni Gödön, de én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon-nagyon nagy szükség van most arra, hogy az emberek felismerjék magukban a tenni akarást, hogy szeretnének tenni a városért, egy ügyért, vagy csak segíteni szeretnének, és aktívan részt is vegyenek ebben. Tehát erre van lehetőség. Megint tanultunk, bár úgy emlékszem, hogy 4 korona a pártolótagság éves díja, ami kivetítve volt, tehát erre kell készülni. Természetesen meg fogjuk tenni. Más gondolat? Örömmel. Nekem az jutott eszembe pártolótagság meg 1% kapcsán, hogy ugye itt az önkormányzat nagyon támogatásokat nyújt egyesületeknek. Jól emlékszem, az egyházakon kívül talán 6 millió forint volt, amit legutoljára szétosztottak. Egyetlen szervezet kapott 27 millió forintot külön döntés alapján. És nekem mindig az, amikor én így ilyen döntésekben részt vettem, már nem osztóként, hanem annak az előkészítőjeként, jegyzőként, akkor mindig furcsa volt, hogy 50-100 000 forintokon ment éles harc az emberek között. És úgy végig gondoltam, hogy én most kiszámoltam, hogy mennyi az én 1%-om, vagy az én családom 1%-a, és abból körülbelül kijön mondjuk egy egyesület teljes önkormányzati támogatása.
Tehát ha azt mondom, hogy itt vagyunk 22 000, jó, ennek egy része persze gyerek, meg nyugdíjas, tehát annak nincs adójövedelme, de ha csak ennek a fele embere adózik, és annak az 1%-át ezeknek a szervezeteknek szétosztja, akkor az messze meghaladja azt az összeget, amit egyébként ugyan a mi adónkból csak ugye az önkormányzat ad. Nagyon helyes adjon. Csak én azt gondolom, hogy egy civil szervezetnek a súlyát alapvetően nem annak kell adnia, hogy most egy képviselőtestületben ilyen-olyan gondolatok mentén ki mennyit ad, hanem azoknak a polgároknak, akik itt vannak, és egyébként maguk rendelkezhetnek ezzel a pénzzel, hiszen ez fölös pénz náluk, úgy értem, mert mindenképpen elveszi az állam, akkor legalább oda arra a helyre adjuk, ahol minket szolgál áttételesen, hiszen ezek a szervezetek nekünk nyújtanak szolgáltatást, tehát egy plusz kapunk érte, és ezt kéne szerintem sokkal-sokkal tudatosabbá tenni az emberekbe, hogy mindenki azt az apróságot tegye már meg, ha nem megy el önkénteskedni is, mert mondjuk olyan feladatai vannak, hogy azt az 1%-ot annak a szervezetnek adja oda, és az a szervezet válik, azt mondom, a legkiválóbbá a szervezetek közé, aki a legtöbb pénzt kapja, hiszen annak van, ha nem is fizikai jelenléte, de egy ilyen pártoló tagsága Gödön, hogy igen, megtettem azt az egy aláírást, vagy azt az egy rendelkezést az adóhatóság fele, hogy annak a szervezetnek odaadjam a pénzt. És lehet, hogy mint ő, csak 10 lesz, de arra a pénzre biztosan számíthat, sokkal inkább, mint hogy valamiféle lekötelezettsége legyen akármelyik önkormányzati döntéshozó fele, aki majd hát most vagy adok 50 000 forintot, vagy adok 100 000 forintot, akkor sokkal szabadabban tudja ezt a civil létet megélni. Gyakorlatilag másként hallottuk a részvételiséget, hiszen ez is egy részvételiség, amikor befolyásolom, kézben tartom a sorsomat, és döntést hozok, a sajátomról mások javára hozok döntést. Más gondolat, amely segít minket ahhoz, hogy ez álmaink városa legyen. Én egy ilyen gondolatot szeretnék mondani, az a gondolat, hogy köszönöm szépen, jó étvágyat!